A gnosztikusok világképe szerint az anyagi univerzum egy illúzió, amelyet az isteni lelkek bebörtönzése érdekében teremtettek meg. Az illúzió annyira teljes, hogy a legtöbb ember észre sem veszi, hogy benne van. Anyagi célokat kergetve éli életét, felszínes vágyokat kielégítve, és megfelelve a társadalmi elvárásoknak. Soha nem kérdőjelezi meg valóságuk mélyebb természetét. Ennek az illúziónak az a célja, hogy egy olyan rendszer rabságában tartson, amelyet te munkádból és a fájdalmadból táplálkozik. Először is ott van a pszichológiai aspektus. A születésünktől fogva arra vagyunk kondicionálva, hogy elfogadjuk a világot, mivel az iskolák megtanítanak engedelmeskedni a tekintélynek, hogy kövessük a szabályokat, és meghatározott szerepekbe illeszkedjünk be. A vallás gyakran megerősíti ezt azzal, hogy elmondja, hogy a szenvedés erényes, a jutalmak a halál után jönnek, és a rendszer megkérdőjelezése egyenértékű az eretnektséggel. A média zavaró dolgokkal bombázza a figyelmet. Félelemmel, szórakoztatással és fogyasztói gondolkodással. Ezek szándékos eszközök, hogy elbagatelizálják a valós kérdéseket, és hogy alva tartsanak téged, ahol nem vagy tudatában a mélyebb igazságnak. Aztán ott van az érzelmi manipuláció. A félelem, bűntudat és szégyen a legerősebb érzelmek közé tartoznak, és a rendszer tudja, hogyan használja fel őket. A kormányok a félelmet használják fel a lakosság irányítására. A kormányok a félelmet használják a népesség irányítása érdekében. Félelem a háborútól, félelem a szegénységtől, félelem más vallásoktól, a bűntudatost és a szégyent használják, hogy engedelmeskedj. Meggyőzve téged arról, hogy te eleve hibás vagy, és szükséged van a megváltásra. Még a társadalmi rendszerek is erre játszanak, amely a csorda szellem nyomását hozza létre, hogy kierőszakolja a konformitást. Életed minden része úgy van kialakítva, hogy érzelmileg a rémálomban belegabolyodva tartson, ami megakadályozza, hogy felébredj, és ne lásd meg azt, ami valójában van. A rémálom nem csupán egyéni, hanem kollektív. Minden háború, minden gazdasági válság, minden társadalmi konfliktus táplálja azt. A rendszer mesterséges megosztottságokat hoz létre. Nemzetek versenyeznek, vallások és ideológiák, hogy az emberiség egymás ellen harcoljon, miközben az emberek egymás gyűlölésével vannak elfoglalva, nem kérdőjelezik meg az egész rendszert, amely szolgasorba teszi őket. Az oszd meg és uralkodj nem csak egy katonai stratégia, ez a börtön alapja. Még a természeti világ is szerepet játszik ebben a kollektív rémálomban. Katasztrófák, mint a földrengések, hurrikánok és világjárványok a törékenységünkre emlékeztetnek, erősítik a félelem és a tehetetlenség érzését. De ezek az események egy mélyebb célt is szolgálnak. Az emberiséget a túlélésre összpontosítják, és túlságosan is lefoglalják az azonnali fenyegetésekkel, hogy azon túlra tekintsenek. A rendszer biztosra megy, hogy tűzoltással foglalkoz állandóan, és soha ne tedd fel a kérdést, hogy miért törnek ki folyton a tüzek. Ennek a kollektív rémálomnak az egyik legalattomosabb aspektusa az, ahogyan állandósítja magát. Az illúziót elhívő emberek a végrehajtóikká válnak. A szülők megtanítják gyermekeiket, hogy ugyanazokat a szabályokat kövessék, amiket megtanítottak nekik. A tanárok felkészítik a tanulókat, hogy beilleszkedjenek ugyanabba a meghibásodott rendszerbe. A vezetők változást ígérnek, de fenntartják a fennálló helyzetet. A rémálom nem csak fennmarad, hanem nemzedékről nemzedékre terjed, mert a benne csapdába esett emberek az építészeivé válnak. Beszéljünk a kiszabadulás fogalmáról vagy annak hiányáról. A történelem során voltak olyan egyének, akik megpróbálták leleplezni a rémálmot. Filozófusok, mint Szokratész, misztikusok, mint Rumi, forradalmárok, mint Spartacus, mindannyian arra a mélyebb igazságra mutattak rá,
hogy valami alapvetően nincs rendben a világgal. És hogyan bánnak velük? Szókratészt kivégezték, Rumit félreállították, Spartacust keresztre feszítették. A rendszer nem csak eltusolja az eltérő véleményt, meg is bünteti azokat, akik másokat felmernek ébreszteni. Az időt gyakran gyógyítónak, tanárnak, vagy akár szövetségesnek is romantikázzák, de vetkőzzük le a szentimentalizmust, és nézzünk szembe a valósággal. Az idő nem a barátod. A leghatékonyabb irányítási eszköz ebben az egész rendszerben. Az idő nem csak az életedet méri, hanem irányítja. Ez diktál minden döntést, minden sajnálatot és minden vesztességet. Ez a börtönőr, akit nem látsz, de mindig érzel. Hogy megértsük az idő valódi szerepét, térjünk vissza az eredetéhez, mint fogalomhoz. A korai civilizációk, mint a sumerek és az egyiptomiak, az időt formális módon osztották fel időméréshez, a napokat órákra, a hónapokat holciklusokra és az éveket az évszakos körforgásokra. Első pillantásra úgy tűnik, hogy ártatlan emberek a természet ritmusai köré szervezik életüket, de nem kellett sok idő ahhoz, hogy az uralkodók és a papok az időt fegyverként használják a naptár irányításának eszközeként, mely meghatározta, hogy az emberek mikor imádkoztak, és azt is, hogy mikor pihentek. A társadalom struktúrálásának módja lett, és ezzel a struktúrával hatalom járt. Pörgessük előre az időt az ipari forradalom idejére. Az idő már nem csak az életszervezés eszköze volt, hanem egy árucikk. A gyárakban a termelékenységet egészen a másodpercig mérték az órák. A munkások életét műszakokra osztották fel, és minden percet elszámoltak. Minden órával az elveszett idő megszűnt természetes áramlásnak lenni, és olyas valamivé vált, amit meg lehetett vásárolni, eladni és ellopni. A kifejezés, az időpénz nem csak egy metafora, hanem valóság volt, amely milliókat rabszolgává tett, és ne felejtsük el az idő pszichológiai hatását. Ez nem csak egy külső erő, hanem valami, ami az elmédbe mélyen berögződött. Kiskorodtól fogva határidők, időpontok és mérföldkövek mentén tanítottak. Azt mondták, hogy az értéked attól függ, hogyan használod fel az idődet. Elég produktív vagy-e, hatékony vagy-e. Minden ketyegő másodperc emlékeztet arra, hogy mit nem értél el, mit vesztettél el, és milyen kevés idő maradt hátra. Nem csak a tetteidet irányítja, hanem irányítja az érzelmeidet is. Az idő elfogyásától való félelem szorongást kelt. A több idő birtoklásának reménye versengésre sarkal, még akkor is, ha a versengés egy elromlott rendszerben történik. Ezek nem véletlen mellékhatások. Az idő érzelmi súlya a rendszerhez kötve, az örökös kergetésben, örökös félelemmel, örökös megbánásban kötve meg téged. Nézzük meg, hogyan erősíti fel az idő a szenvedést. Egy szeretett személy halála nem csak maga a veszteség miatt fájdalmas, hanem mert az idő biztosítja, hogy a veszteség végleges. Az öregedés nem csak egy biológiai folyamat, hanem egy állandó emlékeztető, hogy az idő mindent el fog venni tőled, az erőd, az egészséged, a lehetőségeid. Még az örömteli pillanatokat is beszennyezi az idő, mert tudod, hogy ezek a pillanatok tűnékenyek. Az idő minden csúcsot visszaszámlál mélységgé, és itt van a plusz. Az idő nem is valóságos, nem olyan értelemben, ahogyan azt hisszük. A modern fizika azt mondja, hogy az idő egy dimenzió, nem egy lineáris haladás, viszonylag alakítható és sokkal kevésbé konkrét, mint ahogyan azt tapasztaljuk. De a rendszer nem akarja, hogy ezt tudd. Szüksége van arra, hogy higgy benne, a születésettől a halálos órádig, mint egy egysíkú menetelésben, mert ameddig hiszel az idő elkerülhetetlenségében, könnyebben irányítható vagy.
Az idő a haladás illúzióját is kelti. A társadalmak a technológiai fejlődésre, a társadalmi változásokra és a történelmi mérföldkövekre mutatnak rá annak bizonyítékaként, hogy az emberiség halad előre. De előre odáig, ahol az idő az önelégültség igazolásává válik. A dolgok javulni fognak, mondják, adj neki időt, miközben a szenvedés és a kizsákmányolás ugyanazon ciklusai nemzedékről nemzedékre ismétlődnek. Az idő nem vezet minket sehova, hanem helyben tart minket. Nézd meg az életünket meghatározó rendszereket. A kapitalizmus, az oktatás, a kormányzás mindegyik az időre, mint keretrendszerre támaszkodik. Egész életedben dolgozol, dollárokra cserélve az időt abban a reményben, hogy nyugdíjba fogsz vonulni, mielőtt lejár az időd. Éveket töltesz az iskolában, várva a jövőt, ahol végre majd élhetsz, de ez a jövő soha nem jön el, mert az idő nem vezet el a szabadsághoz, hanem a sírba visz. A szenvedés nem csak a létezés mellékhatása, hanem egy szándékosan állandósított, elfogyasztott és betakarított erőforrás. Ez nem egy filozófiai elvonatkoztatás, ez a rendszer fő gépezete. A fájdalom csapdájában vagyunk. A félelem és a kétségbeesés nem csak melléktermékei az életnek, hanem ennek a börtönnek a valutái, és mint minden erőforrás, egy célt szolgálnak. Nézzük meg, miért és hogyan nyeri ki a szenvedést, és kinek vagy minek származik belőle haszna. Kultúrák és hagyományok között léteznek visszatérő elképzelések arról, hogy az emberi szenvedés egyfajta energiát termel. Ezoterikus körökben ez gyakran lúsként emlegetik, amely mint egy spirituális melléktermék, melyet intenzív érzelmi élmények hoznak létre. Gondolj csak át! Háború, éhínség, betegség, elnyomás, ezek nem véletlenszerű vagy elszigetelt események. Ezek mintázatok. Mintázatok, melyek szándékosan történnek. Az állandó globális szenvedés nem véletlen, hanem rendszerszintű. Az élet minden területe úgy megtervezett, hogy kivonja a szenvedést. A kormányok háborúkat vívnak, melyek nemzeteket pusztítanak. A vállalatok kizsákmányolják a dolgozókat, hogy profitot termeljenek. A társadalmi hierarchiák biztosítják, hogy milliárdok küzdjenek, miközben egy parányi elit felhalmozza az erőforrásokat. De ez nem csak fizikai szenvedés, hanem érzelmi és pszichológiai szenvedés is. A közösségi média platformjai elárasztanak minket félelemmel és haraggal. A közösségi média felerősíti az irítséget, a bizonytalanságot és a magányt. Ezek nem a modern társadalom mellékhatásai, hanem jellemzők, melynek mindegyike hozzáteszi a magáit a kollektív szenvedés tárházához, amelytől függ a rendszer. És így még sötétebbé válik a dolog. Ez az energia nem egyszerűen csak eltűnik. Egyes hagyományok azt sugallják, hogy ezt a szenvedést metaforikusan, vagy akár szó szerint is felemésztik olyan entitások, amelyek a mi érzékelésünkön kívül léteznek. A gnosztikus szövegekben az arkónoknak nevezik őket, melyek az emberiség gyötrelméből táplálkoznak, amit a mi fájdalmunk generált. Hasonlóan némely okkult elmélet parazitikus erőket ír le, melyek az egyénekhez vagy közösségekhez kötődnek, és érzelmi zűrzavarjaikból nyernek erőt. Akár szó szerint, akár szimbolikusan is értelmezzük, az eredmény ugyanaz. A szenvedés, amely nem vész kárba, hanem hasznosul. Gondoljunk csak azokra az iparágakra, melynek nyernek a szenvedésből. A gyógyszeripar virágzik a betegségeken, kezeléseket ajánlva, melyek ritkán gyógyítanak meg. A katonai ipari komplexum a konfliktusoktól gyarapodik, és nincs ösztönözve arra, hogy véget vessen a háborúknak, melyek eltartják őt. Még a jótékonysági szervezetek is gyakran állandósítják azokat a problémákat,
melyekről azt állítják, hogy megoldják azokat, de helyett inkább a függőség körforgását hozzák létre a megoldások helyett. Ezek nem véletlenek, ezek stratégiák. A szenvedés minden cselekedete táplálja a rendszer, amely hasznot húz az emberi nyomorúságból. Történelmileg ez nem új. Ősi civilizációk tömegáldozatokat mutattak be, hogy megbékítsék isteneiket, vértontva kegyelemért vagy termékenységért cserébe. De mi van, ha ezek az áldozatok nem a megbékélésről szólnak, hanem inkább valami táplálékról? Ma nem építünk oltárokat vagy templomokat, de az áldozatok folytatódnak, csak most úgy öltöztetik fel őket, mint a szükséges rosszat. A szegénységet, igazságtalanságot és erőszakot a világ működésének mint elkerülhetetlen részét foglalják keretbe. De kinek a számára elkerülhetetlen? Azok számára, akik még személyes szinten is hasznot húznak a szenvedésből. A mérgező kapcsolatok, a munkahelyi kizsákmányolás és a rendszer szintű diszkrimináció nem csak az egyéneknek árt, hanem fájdalomhullámokat keltenek, melyek kifelé terjednek és egész közösségeket érintenek. És ezek a hullámok a rendszer valódi árucikke. A rendszer nem csak azt akarja, hogy szenvedj, hanem hogy a szenvedés fertőző legyen. Ezért fókuszálnak a hírek a katasztrófákra és a tragédiákra. Ezért van, hogy a közösségi média algoritmusok felerősítik a felháborodást, és amiért gazdasági rendszerek jutalmazzák az egyenlőtlenséget. A nyomorúság szereti a társaságot, és ez a rendszer biztosítja, hogy bőven legyen belőle. Beszéljünk az energiáról. A tudomány azt mondja, hogy az energiát nem lehet létrehozni vagy elpusztítani, csak a formája változik. Most alkalmazzuk ezt a szenvedésre. Érzelmi szenvedés, fájdalom, bánat és a kétségbeesés energiaformák, amikor sírsz, sikítasz vagy megtörsz az élet súlya alatt. Az az energia nem tűnik csak úgy el a semmibe, és ha a rendszert a szenvedés maximalizálására tervezték, akkor mérget vehetsz rá, hogy annak oka van. Ez nem csak spekuláció. Nézd rá a szenvedés mértékére ezen a bolygón. Emberek milliárdjai élnek szegénységben, milliókat költöztetnek el a háború miatt, egész ökoszisztémák pusztulnak el a haszonért. Ez nem káosz, hanem összehangoltság. A sokaságok szenvedése a kevesek kényelmeit látja el, ezáltal létrehozva egy piramist, ahol a lentlévők fájdalma tartja fenn a fentiek luxusát, és a csúcson láthatatlan erők vagy rendszerek a szenvedés kivonása által gyarapodnak. Az emberi történelem során a mítoszok nem csupán történetekként szolgáltak, hanem figyelmeztetések, kódolt üzenetek is, amelyeket nemzedékeken át továbbadtak, hogy segítsenek megérteni a valóság valódi természetét, és amikor elkezdünk ásni ezekben a mítoszokban, egy minta jelenik meg. Végtelen küzdelem, büntetés és csapdába ejtés visszatérő témái. Ezek nem a remény meséi, beszámolók egy rendszerről, amely az emberiség rabszolgaságban tartására terveztek. Kezdjük a görögök egyik leghíresebb mítoszával. Sziszifuszt arra ítélték az istenek, hogy egy sziklát görgessen fel egy hegyre az örökké valóságig, csak azért, hogy az minden alkalommal visszaguruljon, amikor a csúcshoz közeledik. Ez gyakran a hiába valóság metaforájaként értelmezik, de nézzünk mélyebbre. Sziszifus nem csak a fizikai erőfeszítést viseli el, hanem egy olyan rendszer csapdájába esik, ahol minden erőfeszítés kudarchoz vezet. Ismerősen hangzik? Ugyanaz a dinamika, amely az életünkben lejátszódik. Küzdj, ahogy csak tudsz, az adósság ellen, az egyenlőtlenség ellen, az elnyomás rendszerei ellen. A szikla újra visszagurul. Aztán ott van Prométheusz, a titán története, aki tüzet adott az emberiségnek. A jutalma? Örök kínzás. Minden nap a sas megeszi a máját, hogy az másnapra újra kinőjön, így a folyamat megismétlődhet. Miért büntették meg Prométheuszt ilyen keményen?
Mert megpróbálta megtörni a rendszert és ajándékot adott az emberiségnek, amely megkérdőjelezte Isten hatalmi monopóliumát. Története nem csak a lázadásról szól, hanem a dac áráról egy olyan rendszerben, amely az ellenőrzésből húz hasznot. Az ókori egyiptomi mitológia utal a duát fogalmára, amely az egyiptomi alvilág, ami nem egy békés túlvilág volt, hanem egy alattomos táj tele akadályokkal és veszélyekkel, amin át a lelkeknek kellett navigálniuk, hogy elérjék az örök nyugalmat. Ha kudarcot vallottak, egy félelmetes istenség falta fel őket. A sikere nem volt garantált, és az utazás veszéllyel járt. Ezek nem a felszabadulásról szóló történetek, hanem egy olyan rendszerről szólnak, amely szinte lehetetlenné teszi a megmenekülést. De ez nem csak az ókori történelem. A csapdába ejtés és a küzdelem témái beleágyazódnak a modern narratívákba is. Akár felismerjük azt, akár nem. Vegyük például az amerikai álmot. Ígéretként hirdetik, dolgozz keményen, és bármit el tudsz érni. De a legtöbb ember számára ez egy mítosz, amelyben végtelenül őrlődik egy olyan célért, amelyet soha nem fog elérni. Ugyanaz a sziszifuszi séma, csak most kapitalizmusba vagy kommunizmusba öltözött. A sziklama már a jelzáloghitel, diákhitel vagy zsákutcaállás. Ne hagyjuk figyelmen kívül a szórakoztatás szerepét sem. A modern mítoszok, filmek, tévéműsorok, még a videójátékok is gyakran megismétlik ezeket az ősi mintákat. Mennyi történet kering a szenvedés ciklusaiban csapdába esett karakterekről, akik a végtelenségig harcolnak ellenségeikkel, akiket nem tudnak legyőzni? A disztópiától a szuperhős kasszasikerekig a mögöttes üzenet ugyanaz. A rendszer verhetetlen, és a küzdelem örök. Ezek a narratívák nem ösztönzik a lázadást, hanem normalizálják az alávetettséget. A kérdés az, hogy miért olyan tartósak ezek a minták? Miért jelennek meg a kultúrák között a világ minden sarkában? Mert ezek nem kitalált történetek, hanem magának a rendszernek a kritikái. Túlélő útikalauzok, kódolt figyelmeztetések voltak a jövő nemzedékei számára a börtönről, amelybe beleszülettünk. A modern mitoszok ezzel szemben gyakran a rendszer megerősítését szolgálják, hogy az emberek engedelmesek és szétszórtak legyenek. Még azok a vallások is, amelyeknek a magasabb igazságok felé kellene vezetniük, gyakran ugyanabba a csapdába esnek. Sok vallási tanítás az engedelmességet és azt az elképzelést hangsúlyozza, hogy a szenvedés megváltó, és jutalmat ígérnek a túlvilágon, de csak akkor, ha kérdés nélkül elviseled ennek az életnek a nehézségeit. Ez nem spirituális megvilágosodás, hanem spirituális irányítás. Szóval hova vezet ez bennünket? Az ősi és modern mítoszok világos képet festenek arról, hogy a rendszert arra tervezték, hogy egy helyben tartson minket. Minden küzdelem, minden nehézség, minden szenvedés egy nagyobb terv része, és bár ezek a történetek sivárnak tűnhetnek, kulcsfontosságúak. Minél jobban megértjük ezeket a mintákat, annál jobban fel vagyunk készülve megkérdőjelezni őket. Köszönöm, hogy velem tartottál ezen az úton. Tudom, hogy ezt a témát nem könnyű megemészteni. De az a tény, hogy még mindig itt vagy, azt jelenti, hogy készen állsz arra, hogy megkérdőjelezd a narratívát, és ez a tudatossággal kezdődik. Köszönöm, hogy megnézted, hogy kritikusan gondolkodsz, és hogy felmered fedezni ezeket a kényelmetlen igazságokat. A legközelebbi alkalomig maradj kíváncsi!